Oké, értem, nyugodjatok meg. Passza. És most nyílt meg. Oké, látom. Na most jó. Anyátok. Azért lövök lassan, egyet így is mellé lövök mindig, sajnos. Oké. Te kivennéd előszert? Azaz, kell. Elmegyünk majd tovább. Ide kéne bemennünk jobbra. Előre. Igen. Hadékok, baszeg. Nincs benne semmi, hát ez GG. Oké. Megvan a power. Szia Judit, jó reggelt. Jó újság van, Judit. Lootot. Ez az. Oké, egy csomó összet visszaszereztem, itt van egy fókuszáltó pont, de a túloldalról. Oké, minden jó. Kicsit komás az esti romokat takarítani. Hát el újra kezdtem a játékot, mert magyar felirattal ugye az egészet, és így most nem tudom. Játszok, élem, haladok.
Szia, Totya, jó reggelt! Találtam még egy szót. Oké, mentsünk egyet, ha tudunk. Oké, fasza, haladunk. Nézzük csak. Szuper, itt felmegyek és jobbra lesz egy stash. Most ez a rész, ez nem tudom, hogy hol volt itt. Mert itt maradtak még ki. Elhagyott állomás. A többiben megtaláltam. 2 szó maradt még ki. Egész jó haladok. Menjél vissza. Ez itt shortcut. Ennek utánam. Oké, fasza. De jó. Most itt vagyok, itt kell, hogy legyen egy stash valahol szembe. Nem nagyon értek, de itt kell lennie, azt írja a játék. Itt is van, megvan. Bazeg, itt tele vagyok, az nem jó. Ja, nem, még van helyem, jó, semmi. Viszont akkor betolok egy ilyet. Azért beszerás. Nagyon durván tele vagyok cuccokkal. Lehet, hogy felszerelek egy ilyen gyors slotra egy ilyet. Oké, ez így jó. Ha a készletet kezd megtelni, oké, ki kell pakolni, értem én. Na kérem, és akkor most mehetünk oda egyenesen. Megszerzem a maradék cuccokat, hama. Ugye azt itt megszereztük, itt túl kéne menni. Sőt, várjatok, ide le is pakolok, ahogy mondja a játék. Hol a stash? Itt a stash. Valamit kirakok, mit tudom én, ebből rakok ki. 4 darab van egyben nálam, az igen. 2 elég, ebből is kirakok egyet. Playerből is kirakok egyet. Azt szerintem így jók vagyunk. Mert sok lesz, és akkor itt vagyok, itt kell, hogy legyen egy kérdőjeles rész. Ezt meg kéne csinálni. De ez volt az, amit felszedtem már szerintem, csak nem aktiválta le valamiért. Tök érdekes. Várjatok, akkor nem. Bocs. Hány izé van, hatalom szó van? Azt tudja, hogy itt van lent még egy valahol.
Na, ez a rész, ami kimaradt még, hadd nézzem. Rohadtul nem. De utálom ezt a helyet. Már most. Jelenetet kell váltanom szerintem. Jelenetet kell váltsak, mert így nem tudok ide visszajutni. Oké, mindjárt elmegyek a jelenetváltó helyre, ami valahol itt van. Itt már nem tudok jelenetet váltani. Ezt kerestem, ide akarok lemenni. Jó, semmi, megvan. Na, és akkor itt elvileg... Na, ez az a hely, amit nem. Tovább még. Ezt most azért csinálom, mert itt elmaradt egy hatalomszó. Maradjál ott, ahol vagy. Itt egy darab hatalomszó elmaradt, ez jó fele jövök. Utálom ezeket a... Még viszonylag elég jól olvasható a térkép. Na, itt vagyunk benne, itt kell, hogy legyen egy stash, meg itt még valahol kell lenni egy izének. Egy hatalomszónak, azt most már összeguberálom. Mondjuk a stash-t azt nem teljesen értem, mert annak itt kellene lennie. Ebbe a sarokba kellene lennie a stashnek. Várjunk csak, persze, mert azóta ugye kaptunk idézési rituálét, ez nem volt meg. Anyátokat. Hát itt sem vagyok beljebb sokkal, mert az testes sehol. És akkor itt vagyok. Ezt ezért még megpróbálom megnézni viszont hatalomszót. Ott van. Na, ez megvan, legalább ez legyen meg, a stash, ez nem érdekel. Növelő biztonságos menedékhelyek helyreállítását, visszatört maximális életerőből, amikor úszó, ez a menedék, ez jó lesz. Oké, na, megyünk tovább. Meg vagyok. Ennek örülök, az összes hatalomszó megvan. Hol a létre? Itt a létre. Jó, és akkor ugye pont az ilyen jelenetem vagyok, a áldozó jeleneten, és az kell a utolsó tunnelbe. Hát leszámítva azt, hogy itt nem tudok így kimenni. Mindenképp meg kell változtatnom a jelenetet itt fent. Legyen a...
Nem jó, elbasztam. Gyilkos szektánál ki van nyitva az ajtó. Ki, oké. Azt essel meg nem foglalkozok most. Na, mehetünk akkor oda, ahol menni kellett még hozzá a lemlót részhez. Nem? Nem vagyok itt, hagyjatok békén. Oké, azt mondja, hogy elméletileg de kéne visszajussak. Csak ahhoz megint jelenetet kéne váltani. Ó, hogy az a... Itt tudok, jó, és akkor itt vagyunk fent, és most a megidézési rituálé. Mi a szar? Nem tetszik nekem ez. Ez se jó. Melyik jeleneten tudunk átmenni? Talán az FBI ügynökös jelenetem, mert ugye vérnyomot kellett követni. Úgyhogy akkor megint váltunk. Ja, de várjál. Jó, oké, ezt basztam el, mert itt kell kimenni. Jó, hát ott még mehettem volna egy pár kört a hülye fejemmel. Így most jó. Na, most vagyunk jó helyen. Oké, fasz a minden. Automata mentés, és akkor... Ez meg ugye bebagolt, mert ezt összeszedtük. Azt a hatalom szót, csak még azelőtt, hogy a térkép kirajzolódott volna. És emiatt ezt már nem is fogja rendesen mutatni. Még azért vetek rá egy utolsó pillanat. Egy utolsó pillantást. Ugye ez az a szó, amit már kiszedtem, és ez is az, úgyhogy akkor ez biztos, hogy megvan. De inkább megnézem 20-szor is, de nem. Na, tűnés. Oké, és akkor most kell nekünk ide az áldozási rituálé. Hol vagyunk? Ez az. És akkor idéző rituálé.
couldn't hear the dark presence. It was gone. Eltűnt a sötét jelenlét, mehetünk vissza. Korrekt volt. Beomlott alagút. The tunnel was open now. I could get through. Bush forest. The dark presence. I had seen it before. I remembered now. It was always out there. Nagyon jó. Haunting me. Somehow the victim's heart was the key. Az áldozat szíve a kulcs. Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? What is this? Who are you? She can hear me. I'm Saga Anderson, FBI. This is Alan Wake. I'm trapped here. The dark place. Under Cauldron Lake. Cauldron Lake. Who are you? I'm trying to escape. I'm making progress, but I'm in danger. The dark presence. Help me. Please, help me. I could sense it. I was closer to home. Had the woman in the vision helped me somehow? Something had changed. Outside. Parliament Tower. Where I had lived with Alice. It was out there. Egész helyszín. Waiting for me. Rész vége. Mehetünk is tovább, nem várunk. Na. Hogy közben megnézem a... Jó, igazából itt semmi dolgom. Who was writing who? Who was writing this írás. Me? No. Az első szó írója, nem az utolsó szó írója, a fény rémületével és az árnyékoktól. A harmadik nem most nyitva van, vagy szem most nyitva van, hogy kivetítse az éjszakát. Ez a pillanat. Viszont bácsi, kösz szépen a raidet, sziasztok, hello. Nagyon szépen köszönöm a raidet. Hello. Mi újság? Ez a rituálja, hogy elvezessen téged, a barátaid találkoznak vele, amikor már nem leszel itt. Hanging in the air. Stepping to the murder site, I'd felt it hanging in the air. A meaning. The violent emotion of the act. Like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see. And yet, making you aware of it. Something that soaked into this place on a molecular level. Overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget. Marking you. Taking you for a ride. Making you crazier.
Oké. Na és akkor itt mi van? Ja, ezeket már megtaláltuk, úgyhogy itt semmi. Hol vagyok? Kifele megyünk elvileg az egész helyről, ugye? Így van, és akkor erre. The station had changed. I was closer now. Az írás kulcsa. I'm outside time and space, outside reality. This is real. A nightmare dimension, an ocean of darkness. Remember, its dark energy can make art come true, make dreams and nightmares come true. Yes, I can use this. Sötétség energiája valóra váltja az álmokat. Oké. És akkor oda szembe. Oda szembe mehetünk át. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? Telefon. Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. The payphone at the edge of the plaza was ringing again. Hey, Alan. Thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper? To the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. I... That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. Ez a sheriff. We would be if you would answer my damn questions. Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. Did you ever check Parliament Tower? To make sure she really got out of the dark place? Well, of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will come. Wait, hello? Képes felölteni ugye a formánkat a sötétség. És így a hasonmásunként meg tud jelenni. Fasza. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? Alice itt volt a történet szerint. Haunting. Beavatás. Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. Get out! Leave me alone! Alice! Alice! Alice. Na nézzük csak. This is a photo of Scratch. Scratchről egy How did fotó. Alice get this? Is he stalking her? Fotók kiválasztása kiállítási plakátokhoz. Ja, a Scratch az tényleg felvette az alakunkat. This is the door to my study, where I wrote my books. Aha, ez a The dolgozószoba. symbol wasn't here before. Korábban nem volt a szimbólum rajta. Alice's video camera. Videókamera, oké, kell memóriakártya.
Videó, art dock, a képernyőkön volt. Sötét hely fókuszpontja. Első rész. Alice's memory card. Mehet is. When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. Szia Megpó, hello, hello. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. Then Alan hit a block. Ellen elakadt. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Alan was back. Haunting me. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. Ja, ez volt a Scratch akkor, aha. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. My nightmares caught on film. And this is the focus of my new exhibition. To show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. Alice. Oké. Scratch was terrorizing her. Így van, Scratch volt az. És akkor bele tudunk menni. Menjünk. Akkor itt vagyunk az írószobába. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story that brought me here brought me nowhere.
Loop me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing it. Van Inukin, hogy vagy? Na, ennek a résznek vége, mehetünk is tovább. Köszönöm szépen, én is nagyon jó volt, remek volt. Volt ez a 2 napos ilyen vírusos ilyen, hát nem is tudom, minek nevezzem. Azóta minden oké. Élem a játékokat, jól érzem magam. Nem idegeskedek semmi mostanában, abszolút. Úgyhogy most így tényleg jó minden. Na és visszatértünk a jelenbe, pontosabban a valós világba. Let's recap what you've told us so far, Ellen. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. Yeah. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger. Mr. Scratch? Or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. Na, így you got out of the bár. Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything, like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the Dark Place, make all this shit go away. Clicker. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Aha, szóval, ja. Akkor ez a kapcsoló, ami ugye a kontrollban is volt, végülis egy kapcsoló, azzal lehet visszaküldeni a Scratchet, és bezárni a sötétségbe. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the Dark Place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger.
It's insane. And there's so much of it. Hallottál már a fakultuszáról? Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness, possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult. Yes. Yes. They have the clicker. Náluk van a kapcsoló. Scratch-el If the dolgoznak. cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? Profiloznunk kell. Mindjárt. Jó, először tegyük helyére a dolgokat. Azt mondja a szekta és a clicker. Nick said the cult has the clicker. How does he know? Honnan tudja, hogy a szektánál van? The reader. The next chapter. The next chapter. The next chapter. Következő Keep the fejezet. pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. Washingtonban van a Scratch. He's hunting Wake. Jó. Scratch és Wake. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Oké. Na, eddig ez megvan, stimmt. Nézzük meg a boardot, hama. Wake just gave us a lot of information. But this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Jó, hogyha megtaláljuk a kapcsolót, akkor meg lesz a szekta. Hol van a clicker? A faszektája birtokolja. Egyelőre ennyi infónk van róla. Oké, azt mondja a faszekta. A kultusz. A szekta lehet, hogy Scratch követői elvégre náluk van a kapcsoló. Vagyis, hova kéne ezt beilleszteni? Nem a célja, hanem... Várjunk csak, de lehet. Pszichológia. Cél, a cél. Szekta valakinek dolgozott. Igen. És akkor van még nekünk olyan, hogy kultikus rejtekhely. És még egy maradt majd azt később, nyilván. Jaj. És akkor maradt még nekünk ilyen rímes cucc. Oké. Elvileg más talán nincs. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Igen, az a könyv válik valóra, amit Why couldn't megírt it az have been a Alan Wake. romance? Hogyan változtatja meg a történetet, a valóságot, szabályok, sötét hely. A sötét helyhez érkező fikciónak megvan az ereje, hogy megváltoztassa a valóságot. Így van, aztán van nekünk egy ilyenünk, van egy entitás a sötét helyen belül a sötét jelenlét. Sötét jelenlét kérdőjel, azt mondja ébresztő.
Karc és sötét jelenlét felcserélhetőek. Azt mondja, karcok formájában a sötét jelenlét szerkeszti történetét, azt akarja, mert egy végtörténetét, ezt nem tudom miért fordították le, vagyis hát az AI, azt akarja, hogy a világot egy kibaszott rémálommal változtatni, ugye ez az, amit akar, hogyan változtatja meg így, nem engedi? Oké. Úgy tűnik, a zseblámpa gyengíti a tékeneket. Fényes és sötét jelenlét. Belül egy fény. Fényes fény, szeg a biztonságban érezte magát. Igen. A történet apránként változtatja meg a valóságunkat, a folyamat fokozatos. Erre itt van, itt a valóság megváltozás, igen. És akkor itt kibontakozik, hogyan lehet megállítani a történetet. Meg kell szerezni a clickert mielőtt scratchet, ezzel megváltoztatható a történet, és scratch visszakerül a sötét helyre, így lehet. És akkor hol az a clicker? Nem állítjuk meg scratch történetet, arra fogja használni, hogy a Szarvas Fesztivál kezdetén végleg megváltoztassa a világot. Igen, ez az. 13 évig volt csapdában a sötét helyen. Ez meg a sötét helyhez tartozik. Mégse? Nope. Várjál, itt valami nem stimmel. Sötét hely, itt van, ezt keresem. Oké, és akkor van nekünk egy másik furcsa valóság, a sötét hely összeolvatta miénkkel. Ez a hely és a sötét hely az oldal, ezt a területet átfedés, igen. Átfedés, fény és a sötét. Sötét jelenlét, sötét hely. Átfedés megvan. A vers elszvallásával léptem be az üstökös tó átfedésébe. Oké, ott be lehet lépni, és akkor ez későbbre. Na, össze van rakva. Hát ez igen, nem volt egyszerű. Mehetünk. Oldalakat rejtegetsz? Mr. Wake, I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Tessék, ott is a This is rejtegetett all oldal. I have. Be careful with them. Legyen óvatos velük. Jó, hát elvesszük. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Na, oké, egy kultista bámult ránk, ugye ez megvan, ezt fel is olvasta. Ezt most térben és időben el kéne helyezni akkor itt megint. A szekta nyomába. Oké, ez le van zárva. Kell egy lakókocsit keresnünk. Lakókocsi, jó. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Mostantól kezdve ellenészeg a történetei között a janitor pihenőszobájában lévő vödör segítségével nyugodtan játszhatsz bármilyen sorrendben. Igazából megyünk, követjük a rendes sorrendet, hogy magától váltson, én nem váltogatok. Amikor a játék úgy érzi, hogy neki váltani kell, akkor majd vált magától, szerintem az lesz a legjobb megoldás, kimehetünk.
Itt egy kézimentés, aztán már megyünk is. Szuper. Ezekről az oldalakról. Hogyha sötét helyen írta, akkor miért itt találjuk meg? Végtelen mennyiségű oldalt írt. Így, mert ugye 13 éve is ugyanezt történt. És akkor a sötét helyről küldték át ezeket az oldalakat. Na, nézzük csak. Az átfedés azt mondja, emlékszik, hogy sok oldalt írt, amíg sötét helyen volt. Ezt hova kéne berakni? Sötét hely, szekta, nem. Mi van benne? Nem, bocsánat. Szekta valakinek dolgozott. Szekta célja. Az írás a rituálé része, ez az. Mehetünk. Hi, welcome. Okay. Past favorite Deerfest floats. Go. Jó, és akkor itt mehetünk, itt semmi dolgunk. Café World. Ki lehet így is jönni. Na, és akkor itt vagyunk, itt még mutatja, hogy valamit lehet találni, úgyhogy oda gyors felugrok. Szerencsére egyébként a térkép elég jól megjelöli ezeket a dolgokat. Ez pontosan itt van felettünk valahol. Mercado won't roll over on the issues. Right, well, that's our time. We'll be right back after this next song by the rock and roll sensation. És akkor ez csak ennyi volt itt, megszereztük ezt a rádiós cuccot. Jó, mehetünk. És akkor Waterybe kell mennünk, azaz. Yeah, Anderson, I didn't want to say this in front of Wake, but are you sure this is a good idea? Going on your own? Assuming we believe the page, I need to check this out. We need to find the cult. Anyone we meet here could be a member. And this Scratch guy. The evil doppelganger? It must be true, or else this guy can't write for shit. The quality of his writing aside, if this page turns out to be true like the rest have, this could be a breakthrough. We might solve this thing before backup even arrives. Yeah, but they're taking their time, so just be careful out there. Meanwhile, I think me and Wake will have a chat. Maybe I can shake something loose. Okay. But remember what happened with the salt shaker? Yeah, real funny. The page placed me in a trailer, somewhere in Watery. I should ask around. Na, kérdezzünk körbe. Visszatérés 3. Egy csaj. És akkor a térkép szerint itt vagyunk Waterybe. Először is kellene nekünk egy térképet szerezni. The flooding is even worse here. More like underwatery. I'll have to tell Casey that one later.
Hol a térkép, ugye? Kérdés. Valahol erre lesz, gondolom. Excuse me. Do you know where? Artie's in the middle of a show. I wonder if I'm the first FBI agent to ever get shushed. Okay then. Catchy tune. Azt mondja, mik ezek? Ijesztően furcsa merülés sötét mélységekbe egy művész elméjének mélységébe. Ez minket annyira szerintem nem érdekel. Jó, itt igazából csak mentek egy ilyen lazát, aztán... Ó, itt van valami? Nem lehet bemenni. Oké, mehetünk. Megvan a térkép. Ez kell nekem. Oké, fasza. És akkor itt tudunk nézelődni, itt tudunk kérdezősködni. Beszélgetés. Jó. Mayor Seta will stand up for justice. Minden, amit tudunk interaktálni, elvileg azt így kijelöli a térkép. A trailer park. Lakókocsi park. Is that tour guide we met at Cauldron Lake? Mom's family was from Sweden. I've always imagined it kind of like this. Saunas, lakes. Seems nice. Ó, élvezed a szaunát? You bet. The steam is amazing on my creaky old joints. I'm just waiting for Ati to wrap up his show so we can crack open some beers. I've read that taking a sauna is good for preventing dementia. Yeah, and so is beer. A fakult szárónak kérdezzük. The cult of the tree? The half deer, half man monsters? Félig szeles, félig ember szörnyek. They're the reason I can't risk Olyanok nem mere többé megkockáztatni egy erdei sétát. If one of them shows up, how am I supposed to get away? I can't run with a bad hip. I'd be killed for sure. I could maybe use my crutches to defend myself. Do you think that'd work? You're the professional. Probably smart just to stay in the sauna for now. Oké. Ezzel itt beszélgettünk egy jót. Van-e valami a szaunába? Van, stash. Lőszer. Ott a heal, haló. Úgy is van. Hot. És akkor itt az ennyi. Fasza. Mehetünk. Oké, itt más igazából nincsen, úgyhogy mehetünk. Ott beszélgetés, új választások, ott még valakivel lehet beszélgetni. A választásokról, ha jól látom. Üres. What have you been up to this time? Watery's definitely quaint. Jössz, körbe szaladok a cuccokért. I bet they have good fish here. Haj, de majd be lehet jönni, csak le van lakatolva egyelőre. Hello. Jó, itt más nincs. Where's the time gone? There's just a wretched husk of what used to be.
És vele lehet beszélni. Üdv, tudna segíteni? Do you have a second? Long time and no see, Miss Anderson. Ő is ismer. Thor and Odin are not here. They are old tricksters always sneaking off. Sorry, no, I wanted to ask you about something else. De valósi Do you vagy? live around here? I live in Bright Falls. You've seen me around. I am Mr. Blum. You call Ő me ismer, viszont mi Vladimir. nem tudjuk ki ő. I work at a nursing home. I take care of your old people. We are on day trip, music, sauna, the good times. I bring them here in the bus. The elderly are very important. And it's a very nice bus. Thanks. Hey, how's it going? Ha, oké. Igen, ez tök érdekes, különös. Road closed. Hey, Saga! Over here! Hey, Ilmo. How did your walk in the woods with Steven go? Another satisfied customer. I just hope he remembers to write a good review on the webpage. Great to see you back in Watery, Saga. Everyone in town missed you. Super nice to see you again, Saga. They act like they've known me for years. És sokat nekem, mint helyekot ismerek, igen. Oké, azt mondja, keresek egy You own the utánfutót. trailer park, right? Mind if I take a look Hát igazából inside? lakókocsi. Yeah, I'm pretty sure the owner of the Watery Lighthouse Trailer Park can help you with that. It's good to have our funniest resident back. Resident? I don't understand what you mean. If this is your way of getting out of any outstanding bills, don't worry. They've been handled. Must be hard coming back to where you and your little girl lived. It's like they remember a different reality. Is the horror story messing with their memories? Jó, azt mondja, fakultuszáról kérdezzünk. Are you familiar with the cult of the tree? Yeah, we always thought it was an urban legend. Kids drawing creepy symbols to scare each other, but, now it's gotten pretty damn real, huh? It's terrible what happened. We're all in shock. Well, we're looking into it. Hoping to get things back to normal soon. We're all for that. As normal as it ever gets around here. So what is Coffee World? Megkérdezik őket a Café You mean you Worldről haven't is. seen our commercial for it? Coffee World is a smooth blend of rides, food, and fun. We even had a real moose. Until recently. Plus, right next to Coffee World is the workshop of our own Kalevala Knights motorcycle Knights club. motoros klub. We're Kalevala. busy building the floats for Deerfest. Don't go peeking, though. You know, we're saving the big reveal for Deerfest. Reklámjaidról. Ugye a tévében mik vannak? They're more than commercials, Saga. Our goal is to both entertain and educate local viewers about the fine products and services we provide. And, Yako here really comes alive in front of the camera. Really. Fuck off. I'm just there for the free beer. Not sure what Ilmo's excuse is. Hey, I'm writer, producer, co-lead, director. Do yourself a favor and, check them all out. Oké, na. Profiling will give me the answers. Profilozzuk le őket. Először megcsináljuk a táblát. Szekta nyomában egy hirdetés a vizes világított torony lakókocsi parkról. Ugye az egy nyom. A trailer park is a good place to look for a trailer. Lakókocsi park, igen. Mit tud IAMO? Nézzük csak, tény és kitaláció. Na ugye ez egy új akta. Wakes says the story will change reality around us. If that's true, then I need to know what's real and what's fiction. Most jön az a párhuzam, hogy akkor most mi a valóságos és mi az, ami megváltozott. Nézzük. Mely részek hamisak? IAMO lakókocsi park tulajdonosa, ahol állítólag éltem a sajátjának hívott legviccesebb lakójának.
Az életem Wateriben, azt mondja, felismert a Bright Falls étkezdében ez a Rose, azt mondta, hogy elköltöztem miután Logan meghalt. Logan szerepe a történetben, elvileg nem halt meg, hát jó, majd ez kiderül nyilván. És akkor nézzünk vissza a történethez, ez későbbre van. Alex Casey. Caudron tónál levő vizesésnél ajánlál talált ebédes doboz. Ebből még majd lesz 2, ezzel jó haladunk. Oké, azt mondja, hogy menjünk át a profilozásra. És akkor most városi legenda. There are things that go bump in the night. It's all true. It's all true. Sound the alarm, brother. Gather the troops, brother. Yako, the shadow of the forest is creeping closer. They don't think it's an urban legend at all. They understand it's dangerous. Ja, tudják ők jó, hogy veszélyes. Oké, pótkocsi. Vagy hát lakókocsi. Does he really believe that? Light, laughter, and love will guide you home. Saga and her daughter. Oh boy. Happy faces raise property value. Family comes first, Ilma. We take care of her trailer while she's gone. She's one of us, Yako. Her spare key is safe and sound. The Koskela brothers have happy memories of me living here. This must be the story affecting them. I'll play along for now. I need the key to that trailer. Oké, eljátszuk a szerepet. Eljátszuk a szerepünket, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz. Azt mondja, szeretném látni a lakókocsimat. All joking aside, yes, I would like to see my trailer. Do you have a spare set of keys? Good for you.